Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel. Mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van, mind gondolkodik, szóval ilyen általános kérdés ez. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, mi újság a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla. Mi van vele most? Úgy tűnik, hogy hűségesen kitart egy olyan szituáció mellett, ami igazából borzasztó a számára. Nem szereti, gondolkodik rajta, hogy hátrahagyja, de minden esetre hátat akar neki fordítani, sőt, lehetséges, hogy itt valójában ilyen struc politikát folytat, hogy nem vesz róla tudomást ezekről a kellemetlen szituációkról, amiben újra és újra belesodródik, vagy ami mellett ilyen nagyon kitart, és hát ő inkább a vágyaiba, a vágyálmaiba, az illúzióiba tekint, afelé fordítja a fókuszát, a figyelmét, és hát nem akar tudomást venni arról, ami körülötte van. Na de megnézzük, hogy mi van körülötte, úgyhogy most az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy kit jelöl itt ez a személy, ez a lap kit jelöl itt. Ez a személy, mondjuk így, de lehet bármilyen tényező, harmadik körülmény az életében, vagy olyan körülmény az életében, ami akadályokat gördít az elé, amit ő valójában szeretne, ugye megpróbál neki hátat fordítani, de mégis kitart. Ez egy ilyen ellentmondásnak tűnik, hogy de akkor miért csinálja? Hát egész egyszerűen azért csinálja, mert neki itt dolga van. Neki itt határozott döntéseket kellene hozni egy találkozással, egy múltbeli dologgal kapcsolatosan. Lehetséges, hogy vele függ össze ez a múltbeli dolog. Tehát, hogy itt lehet egy idősebb személy, akivel kapcsolatosan neki határozottan döntést kellene hozni. Például azt, hogy megmondja a véleményét, vagy kikéri magának az ő presztízsét, vagy komfortzónáját, vagy az élet körülményeit, hogy tartsák tiszteletbe az ő kéréseit. De szóval lehet itt bármi. A lényeg az, hogy itt ez a személy úgymond egy olyan szerepet tölt be az életébe, aki őt akadályozza ebbe. Na most ez nagyon gyakori az olyan partnerkapcsolatokban, és akkor ez lehet párkapcsolat is, de nem csak párkapcsolatban, akár üzleti kapcsolatoknál is lehetséges, amikor egy ilyen sevelese nélküle kapcsolatot élnek meg az emberek. Tehát úgy alakulhat például üzletben is, hogy nem tudnak, hiába tudják, hogy ez nem jó kettejüknek, mégsem tudnak meglenni egymás nélkül. És ez azért szokott így alakulni, mert egymással nekik határozottan lerendezendő dolguk van. És ha itt ennek a szeretett személynél jön ki itt a bíró, akkor ő van egy olyan helyzetben, amikor neki el kellene dönteni, és határozottan megmondani azt, hogy ő mit döntött. Neki itt akár a múltra való tekintettel, akár a jövőjére való tekintettel, vagy a vágyaira való tekintettel, neki itt döntést kellene hozni. Ugye, mint már néhányszor említettem, ez egy mérleg dominanciás személynél, hát ez őrült nehéz. Számára ilyen szinte lehetetlen kategória,
hogy ő egyértelműen bevállalja-e a döntéseit, sőt, úgy vállalja be, hogy utána ne gondolja meg magát, mert ő hamar tudja azt mondani, egyébként egy ilyen mérleg személyiség, viszonylag könnyedén tudja azt mondani, hogy jó, hát akkor legyen úgy, de holnap meg már nem ezt mondja. Ő az a nem véletlenül mérleg, ugye billeg a mérleg, hol ide, hol oda billeg, és ha ma neked vagy akinek ma ezt mondja, az ott abban a pillanatban az egy oda billent a mérleg nyelve, és akkor így simán meggyőződésből tudja mondani, hogy igen, így van, így lesz, és ez így jó. Holnap viszont, ha a másik oldal tud határozott érveket felsorakoztatni az ő nézőpontja szerint, akkor egy ilyen típusú ember holnap meg azzal fog teljesen egyetérteni, és ott fog azt mondani, hogy de ez így jó. És ott fel sem merül benne, hogy a kettő, tehát a tegnapi, meg a mostani jó válasz, az azt mondja, hogy ellentmond egymásnak. Tehát, hogy teljesen másra mondtam ma igent, mint tegnap, vagy nemet, mint tegnap. Tehát ez így benne nem merül fel, mert ő alapvetően nem akar és nem szeret konfrontálódni. És ezt nagyon gyakran találkozok olyanokkal, hogy amikor egyéni kivetést csinálunk, akkor azt sérelmezik sokan, hiszen, hogy a másik személy hiszen mondta. Csak ilyeneket például nem vesz figyelembe, hogy lehet, hogy van neki egy mérleg dominanciája, vagy van egy olyan gyermekkori lelki traumája, sérülése, aminek folytán ő ezt a taktikát, vagy ezt az életmódot folytatja, és ezt így nem veszünk róla tudomást, vagy ha úgy nagyjából tudjuk is, de ezt így nem veszünk komolyan, pedig ez nagyon-nagyon fontos, és ő neki például, mint ahogy itt is mutatják a lapok, neki ez egy nagyon fontos tanulandó lecke volna, és hogy tudjon határozottan kiállni magáért, legyen határozott véleménye, és mondja is meg azt, és holnap ne változtassa meg. Tehát itt ilyen döntésről van szó, ami nem azt jelenti, hogy azt kell mondani annak a személynek, hogy én most elmegyek, nem feltétlenül azt kell mondani, hanem azt is mondhatja, hogy én ezt így tovább nem vagyok hajlandó elviselni, ezen túl amúgy csináljuk, pont. Tehát egy ilyen határozottságra lenne itt szükség, vagy akár ilyenre, tehát bármelyik lehetséges, de a lényeg az, hogy ez itt most akármit jelent, bármelyiket jelenthet inkább ezek közül. Na és akkor megnézzük az özvegy férfi, hogy itt az mit jelent. Neki nagyon fontosak az értékek, és itt az anyagi értékekre gondolok, kifejezetten, nem az adott szóra, bár úgy tűnik, hogy időnként azért ez is felsejlik előtte, hogy ugye itt az előbb mondtam, hogy a mérleg személyiségnél nem is jut eszébe, hogy ő esetleg mást mondott tegnap, vagy hogy annak súlya volt, tehát hogy ez itt nem tűnik fel, és itt is azt mutatja, hogy nála a rangsorban az anyagi értékek, azok megelőzik az adott szót, mondjuk, így kifejezve, tehát hogy azt, amit ő már egyszer kimondott, az hát nem ilyen szentírás jellegű, azt csak úgy mondta, és annak ellenére is, hogy tudja, hogy ezzel mondjuk valakinek éppen fájdalmat okoz, vagy nem fog neki örülni, de ő neki akkor is nagyon fontos, amit létrehoztak. És ezzel is nagyon gyakran találkozok egyéni kirakásban, hogy az emberek, amikor a kommentekben is olvasom, hogy miért nem hagyja ott a másik, meg egyebek, mert teljesen, hogyha élesedik a helyzet, akkor teljesen reflexzerűen
99%-ban mindenki elkezdi számolgatni, hogy akkor ő, amit létrehozott, akkor azt most neki ott kell hagyni, és akkor neki mindent újra kell kezdeni, és akkor hogyan csinálja azt, és közben nem mérlegeli azt, hogy ha olyan a helyzet, akkor ő a lelkét megöli. De saját magát. Innentől kezdve ő egy öngyilkos periódusba kezd, amikor meg kellene hozni a döntést, le kellene mondani anyagi javakról, ehelyett ő nekiáll, és inkább fogalkörömmel ragaszkodik ahhoz. Ezzel a ragaszkodásával ő elkezd egy öngyilkos periódust az életében, aminek megjönnek a betegségei, megjönnek először a különböző tünetek, aztán a betegségek, majd végül is akár a baleset vagy a hirtelen súlyos betegség, ami mondjuk a fönti szemszögből, mármint a halál utáni létezés síkja szemszögéből, ez bizony egy közvetett öngyilkosságnak minősül, és hogyha nem hozzuk meg azokat a döntéseket, és itt annyira ragaszkodunk a földi síkhoz, ez a lelkünknek bizony meg kell érte majd fizetni ezeket, nem csak testi betegségek szintjén, hanem később is. Úgyhogy ezt érdemes lehet átgondolni, mert tényleg olyan gyakran szembesülök ezzel, hogy az emberek milyen nagyon ragaszkodnak a vagyonhoz, az értékhez. A valódi narcisztikus kapcsolatból menekülő emberek azok, akik már eljutottak a fájdalomnak olyan mélységére, hogy azt mondják, hogy bármit hajlandó vagyok feláldozni, csak hadd kapjak levegőt, hadd szabaduljak. Na most, aki erre a szintre eljut, ő biztosan egy olyan kapcsolatban van, ami nagyon-nagyon traumatikus, és akkor mindent hátrahagy, de nekik különleges feladat jut a lélek szintjén, úgyhogy őket ezzel tudom vigasztalni, akik ilyen mélységekbe jutnak, hogy majd később kárpótlásként fog jönni, még ha ez most nem is tűnik úgy. De ennek a szeretett személynek pillanatnyilag az anyagiakhoz való ragaszkodása az, ami az előtérben van. Na hát, láthatjuk, hogy ő most egy olyan szituációban van, amit nem akar elengedni. Viszont az megjelent itt az ő illúziója és a vágyai, egy múltbeli találkozás, de az függ-e tőled, kapcsolódik-e hozzád? Ehhez kérdezzük most meg, hogy milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, nézővel összefüggésben. Mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, ez a kérdés? Erre várjuk most a választ. Hát veled kapcsolatosan, ha rád gondol, ha rád néz, akkor a folyamatos veszteséget éli meg, azt is, hogy ő esetleg nem tartja be, veled kapcsolatosan lehet, hogy már feltűnik neki az, hogy nem tartja be az ígéretét, nem tartja be azt, amit korábban ígért, és az is látható, hogy ő az érzéseinek is hátat fordít. És tulajdonképpen itt, amit az előbb láttunk, hogy ő kitart amellett a szituáció mellett, ami fájdalmat okoz neki, valakivel kapcsolatosan, és a vágyaiba, az illúzióiba menekül, és itt most olyan, minthogyha nekem most úgy tűnik, minthogyha te lennél az illúzió neki, a vágyainak a tárgya, de amikor meg rád gondol, akkor meg magával kell szembesülnie, tehát, hogy ő mit nem tett meg, na és akkor megnézzük itt a veszteséget most, hogy az mit jelent itt a veszteség.
elég komoly ez a veszteség, amit ő érez veled kapcsolatosan, mert olyan, mintha te egy friss fuvallat lettél volna az életében a múltban, aki olyan új dolgokat mutatott meg neki, amiről korábban fogalma sem volt, és úgy gondolja, hogy egy nagyon szerencsés állapotot vagy periódust hoztál az életébe, és olyan, mintha ez most éppen már nem lenne meg. Na de nézzük, mert hogy ugye veszteségként éli meg, nézzük az özvegyembert, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát ez minden esetre fájdalmat okoz neki, nem is kicsit. Kétségbeesést is jelenthet akár, tehát hogy a hiányod, vagy ez a veszteség, amit most téged nélkülözni kénytelen, ez az érzés, ez a gondolat ő benne nagy fájdalmat és szomorúságot okoz, viszont megint itt van, hogy ő mégiscsak az anyagiakhoz való ragaszkodás, és az a félelem, a jövőtől való félelem az, ami őt szinte beteggé teszi, hogy mi lenne, hogyha ő ezt most elengedné. És itt pont azt támasztja alá, amit az előbb elmondtam, hogy ő nem tudja ezt elképzelni. Hogy lehetne a jövő, tehát hogy lemondani arra, amink van. Biztos, hogy szoros összefüggésben van ez azzal, itt ha emlékeztek, az előbb itt volt egy bíró, tehát hogy neki egy ilyen nehéz döntést kell meghozni, és talán ez az a döntés, hogy az érzéseimet, vagy a pénzhez, a vagyonhoz, az anyagi világhoz való ragaszkodásomat részesítem ez előnybe, és ezt, ha ő képes lenne a másikat mondani, még akkor is, hogyha ehhez ugrania kell, akkor biztos, hogy megjönne a jutalom, de ezt egyelőre nem tudja elképzelni. És én vagyok az utolsó, aki ezért őt megvetné, hogy miért nem tudja, mert én magam sem tudtam róla. Előtte olyan nagy szám volt, amikor ezt így meg kellett tennem, és nem bírtam megtenni, tehát hogy így megvártam, amíg az élet kényszerít. Nem mindenkinek van ez megírva, hogy kényszeríti az élet, hogy akkor is meg kell lépnie, nála sem lehet. Tehát aki most itt az energiája itt van, nála sem tudom megmondani azt, hogy őt fogja elkényszeríteni az élet, de van olyan, akit igen. És ha van ilyen opció, hát én nem javaslom azt megvárni, mert az sokkal rosszabb, mint előtte volt, legalábbis az én tapasztalataim azt mutatják már, hogy többször is előfordult ez velem. Na, és megnézzük akkor azt, hogy ez a szeretett személy tulajdonképpen mit érez irántad, mert azt láttuk már, hogy a gondolatai szintjén ott vagy, és az érzéseiben. Én azt gondolom, hogy ő úgy vélekedik, hogy ha nektek van közös jövőtök, akkor azt támogatni fogják az égiek, és ha ez így lesz, akkor az biztos, hogy nagyon jó lesz, mert itt most megint megjelenik az özvegyasszony. Most megnézzük, hogy ez hogyan kapcsolódik ide. Mit jelent itt az özvegyasszony? Itt az ő gondolataiban lehet az özvegyasszony, és nem csak a gondolataiban, tehát az érzései közé betoluló, benyomuló gondolataiban lehet egy olyan személy az életében, aki nagyon fontos. Ha van neki családja, akkor
ott gyerekek is lehetségesek, és akkor azt jelenti, és akkor itt a családdal kapcsolatos szokásai azok, amelyek a veled kapcsolatos érzéseit nagyon befolyásolják, és az egész családról alkotott elképzelését változtatják meg, és akkor itt most az örvendezésre gondolok, hogy mi arra kérdezek rá, hogy az mit tudhatunk meg róla. Mert itt közben, amikor raktam ki, vannak emberek, akik mondjuk félnek meglépni ezt a változtatást, amire szükség lenne. Viszont el is ment az, amit gondoltam. Az átkötő szöveg miatt ez itt el is felejtettem, de a lényeg az, hogy az irántad való érzései azok viszont tartósak, kitartó, de fél attól, amilyen erős, hogy ezzel ő mit kezdjen. Fél attól, hogy ez hova vezet. Nem tudja elképzelni sem, hogy ez hova vezet az ő életében. Jó, hát megnézzük, hogy hova vezet. Megnézzük azt, hogy a következő néhány napban, tehát mire számíthat a néző ettől a személytől, mire vágyik ez a személy a nézővel kapcsolatosan, milyen vágyai vannak, és mi lesz ebből. Fizikai megvalósulásra inkább arra kérnék szépen, tehát, hogy mire számíthat a néző, ez itt a kérdés a következő néhány napban, egy hétben legfeljebb. Ettől a szeretett személytől. Imádkozni fog azért, hogy oldódjanak meg úgy a dolgok, ahogyan ő szeretné. Hogy ő neki a családjával kapcsolatos elgondolásai, azok ne legyenek olyan erős hatással az ő életére. Láttuk, hogy a legelőször is ez jött ki, hogy ő neki ott az nagyon fontos. És így, hogy ebben kapjon valami segítséget, de lehet, hogy itt az anyagiakra vonatkozóan is, hogy esetleg azért imádkozik, hogy legyen több pénze, kapjon jobb munkát, szóval alakuljanak jobban az anyagi dolgai, és akkor itt elmondom, hogy ezért teljesen fölösleges imádkozni, mert ez olyan, mint hogyha az égieket, a Jóistent ilyen kívánságútnak használnánk, és ők nem azért vannak, hanem azért, hogy abban támogassanak bennünket, hogy a lelki utunkat segítsék elő. Persze, hogyha az a feladat, hogy meg kell tapasztalnunk, hogy egyszer fent, tehát hogy anyagilag rohadt jól mennek a dolgaink, aztán holnap meg nincs neki válunk, akkor lehet, hogy megkapjuk, de mint például a lottó ötösöknél, akik ilyet nyernek, a legtöbb esetben 99,9%-ban ők nagyon hamar ugyanúgy elszegényednek, sokszor szegényebbek lesznek, mint előtte voltak, mert nekik nem az volt a végzetük, a sorsuk, hogy ők gazdagon és jólétbe éljenek, hanem meg kellett tapasztalni a fent és a lent érzését, és itt olyan, mintha ő is ezért imádkozna. Nekem ebből ez jön, és akkor most kérem a kevés pénzt, arra kérek még. Valamiért azt gondolom, hogy itt
olyan nem kellemes dolgok következhetnek akár az életében, vagy hát igen, tehát az ő életében, amelyek az ő hétköznapjaira is kihatással lesznek, és aminek súlyos anyagi vonzatai várhatók, de ezt egyelőre nem látja, nem tudhatja, hiszen ez majd ilyen derültékből villámcsapásként fog érkezni. És mondom ezt úgy, hogy a jövő hét második felében, ha lesznek ilyen viharos időszakok, amikor a videót készítem és közzéteszem, akkor pont egy olyan időszakot fogunk megélni, amikor az Uránusz éppen fordulni készül, és ha olyankor ilyen villámlós idők vannak, akkor bizony be tud vágni a menykű, ahogy szoktuk mondani, és tud villámcsapást okozni, áramszünetet, szóval mindent, a technikai dolgoknak az elromlását, szóval minden ilyesmit tud okozni, ami hirtelen jön, és súlyos anyagi vonzatai lehetnek, vagy vannak, vagy lesznek. Erre lehet készülni őnek is, de ezt most így mindenki másnak is elmondom, hogy a kellő óvintézkedést megtenni, az célszerű, de megnézzük itt az üzenetet, mert ugye az nem csak azt jelentheti, hogy ő imádkozik, hanem hogy veled esetleg kommunikál. Úgyhogy ezt kérem az üzenetre. Hát nem tartom valószínűleg azt, hogy kommunikálni fog, sokkal inkább azt látom, hogy még mindig ott van nála a döntésképtelenség, a bizonytalanság, a veszteségtől való félelem, az, hogy nem tudja meghozni azokat a döntéseket, amit kellene, amit már az előbb is mondtam, hogy neki fontos lenne, hogy egy valami mellett ilyen határozottan letegye a voksát. Akinek például ilyen sorsfeladat vagy életfeladat jutott, hogy ez mint egy mérlegnek például, de lehet ez bármilyen más jegyeknél is, hogy ilyen életfeladat jut, hogy egy döntést meg kell hozni, vagy például a vízöntőknél nagyon vízöntőkarmával rendelkező embereknél az, hogy ők merjék vállalni az elköteleződést valóban, tehát attól, hogy valaki férjhez ment, vagy házasságban él, az még nem jelenti azt, hogy ő valóban megnyitotta a szívét és képes teljes lényével elköteleződni. Egyszerűen csak ennyit jelent, hogy ő mondjuk házasságban él, de ez lélek szinten nem ugyanaz. És olyan, mintha itt ennek a személynek még mindig ez lenne, illetve ezt erre figyelmét felhívó események, kommunikációk várhatók, akár ha veled beszél, akkor is, de másokkal is. Például most eszembe jutott egy nem túl régi példa, amit így történt, hogyha valakinek, mit tudom én, futással kapcsolatosan vannak olyan dolgai, hogy szembesülni kellene azzal, hogy mondjuk nem tartom meg az ígéreteimet, vagy ott kellene döntéseket hoznom, akkor állandóan például a tévében ugyanazt látom, vagy például, ha nekem itt a YouTube-on ugyanazokat a videókat adja fel újra és újra, akkor az azt jelenti, hogy vele valami dolgom van, mármint azzal a videóval, vagy ami abban elhangzik, vagy aki azt készítette. Én például kifejezetten ilyenfajta útmutatást kapok mindig, az, hogy merre kell tovább haladnom, hogy ha újra és újra feladják egy videót, akkor én meghallgatom, és a következőben megint, és általában én mégis fel is szoktam velük venni a kapcsolatot, és általában beszélek is velük, mert nem véletlen. Tehát az egyrészt, amit elmond bárki, bármilyen témában, például asztrológiában, vagy bármilyen más területen,
ilyen szellemi-lelki területen is, akkor ővelük is felveszem a kapcsolatot, mert valami mondani valójuk kifejezetten nekem is van, amiből nekem tanulni kell, és itt is azt látom, hogy ha ő neki lesznek kommunikációi, akkor ilyen jellegűekre lehet számítani, hogy arra fókuszálják a figyelmét. Hát aztán vagy észreveszi, vagy nem, mert hogy egyáltalán nem szokott ez így feltűnni, hogy jól ma megint ugyanarról beszélnek, de akkor meg miért. És itt azt tudom mondani, hogy erre lehet számítani, tehát azt egyáltalán nem tudnak biztatni téged, mint nézőt, hogy ez a személy veled fog foglalkozni, hogy hozzád akar közelebb kerülni, mindenképpen ott vagy a gondolataiban, mindenképpen te vagy az illúziói fókuszában, rólad álmodozik, ábrándozik a veled való együttlétről, de ő most sokkal inkább a felébredés, a ráébredés időszakában van, tehát hogy ő neki azt hiszem, mivel szinte ugyanaz a sorrend jött ki az elején és most is, tehát ő neki ez a fontos, és még hogyha imádkozik is érte, akkor is legfeljebb ilyen segítséget kap, hogy a figyelmét erre irányítják rá, hogy döntsél már, hozd meg azokat a döntéseket, amelyekre szükséged van. Úgyhogy ő ebben lesz a következő héten. Én kívánom minden nézőnek azt, hogy legyen türelme ezt kivárni, amíg ő eljut idáig, mert hogyha itt vagy és nézed és várod, hogy ő mi fog vele történni, akkor azt jelenti, hogy ezzel neked is dolgod van. Egyrészt türelmet kell tanulnod, azt, hogy kivárni, és olyan módon kell türelmet tanulni, hogy mivel ő egy szeretett személy, ezért akit szeretünk, annak megengedjük azt, hogy ő úgy tegyen, és azt tegye, amit ő helyesnek lát. Még akkor is, ami nem azt csinálnánk. Mert csak gondoljunk vissza, hogy amikor mi gyerekként vagy fiatalként csináltunk valamit, és akkor a szüleinknek az nem tetszett, és akkor az jól leszidott bennünket, az nekünk hogy esett? Pedig szerettek bennünket. És az mégsem esett jól, és az nem erősítette bennünk a szülő iránti tiszteletet és szeretetet, és ugyanezt lehet most így a szeretett személynél is elképzelni, vagy legalábbis én mindig ezt szoktam, hogyha nekem fontos volt, hogy engem tartsák tiszteletben, hogy én mit akarok csinálni, akkor engedjem már meg ennek a szeretett személynek azt, hogy ő hadd csinálja, és hadd rontsa el a dolgait úgy, ahogy ő akarja. Mert ő neki akkor ezt kell megtapasztalnia. Úgyhogy én javaslom ezt kipróbálni, mert ez biztos, hogy erősíti a szeretetet, a két ember közötti köteléket, biztos, hogy előbbre visz, és az én tapasztalatom szerint legalábbis ez nekem hasznos volt, és általában azt igyekszem megosztani, hogy hát ha valaki másnak is bejön, és hát ha valaki másnak is könnyít az életén, könnyít a hozzáállásán. És még azt szeretném mondani, hogy ha egyénileg szeretnétek megtudni, hogy mi újság van a kapcsolatotokban, hogyan tudunk, vagy hogyan lehet vele mondjuk jobban megérteni az ő hozzáállását, akkor nagyon szívesen segítek ebben, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Mint már néhányszor elmondtam, nekem ez az erősségem, hogy én érzékelem a másik embernek az érzés világát, a gondolatvilágát, és ezt tudom veled megosztani, hogy te jobban megértsd azt a szeretett személyt, hogy értsed, hogy ő miért csinál. Mert amikor értjük a másikat, értjük a magunkat is, megértjük, hogy mi motivál bennünket, akkor onnantól kezdve egyrészt elfogadóbbak tudunk lenni, másrészt pedig nem ellentétes dolgokat csinálunk. Tehát, hogy például lehet, hogy szeretnénk, hogy ő beszéljen meg velünk valamit, de az ő gondolatában teljesen más van. Tehát, hogy ő például
akár az anyagi dolgaival, vagy mint itt is ezekkel a nehézségekkel van lefoglalva, hát ő nem fog velünk beszélgetni a mi lelki problémáinkról. Hát őnek, főleg ha férfiról van szó, akkor ő biztos, hogy csak erre tud fókuszálni, és arra, amit mi mondunk, az a legfeljebb az aha választ fogja adni, aztán utána megjön ebből a probléma, meg a bizonytalanság, hogy most nem meri elmondani, hogy ő bocs, hát én most csak erre tudok fókuszálni, és ha te ezt így nem látod, mert erre nem készülsz fel, vagy nem készítettek fel, mondjuk nem ezt tanultad meg fiatal, vagy eddig életed során, akkor nem tudsz normálisan egy másik személyhez kapcsolódni. Na és én ebben nagyon tudok neked segíteni, hogy hogyan lásd az másik szemmel őt, a szeretett személyedet, és olyan fajta elvárásai legyenek vele kapcsolatban, amilyeneket ő meg tud neked adni, és akkor a csalódást le lehet redukálni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy működik ez nálatok. Tapasztaltatok-e már ilyen döntésképtelenséget, vagy ez például, amit elmondtam, hogy miért így működik egy-egy ember, vagy egy jellegzetesség. Érdekes, hogyha azt megírjátok. Köszönöm, és köszönöm a lájkot, feliratkozást, ezzel tudjátok a csatornát is támogatni, meg azokat, akiknek esetleg ezt még hallani kell rajtatok kívül, és mindig ajánlom figyelmünkbe mindenkinek az irítséget, a féltékenységet, hogy azt hogyan kell naponta megküzdenünk vele, mert a legkisebb dolgok mögött is ott tud lenni az irítség bennünk minden tekintetben. Itt például ő neki is lehet itt a háttérben az, hogy azért nem tud lemondani a ragaszkodásról, az anyagi dolgairól, mert akkor a másik személyének több jut, mint nekem, pedig én dolgoztam meg érte, és amikor már azt mondjuk, hogy pedig én, akkor ott biztos, hogy itt az irítség mögötte minden esetben, akár elhisszük, akár nem, csak akkor még, ha nem hisszük el, akkor még nem vagyunk az őszinteség állapotában. Úgyhogy a like gomb erre tökéletesen megfelel, meg a feliratkozás is. Mindenkinek minden jót kívánok, amíg újra találkozunk. Sziasztok!